Hát sok mindenre emlékszünk az elmúlt 4-5 év Covid érájából. Ebbe a sorba tartozott bele az oltások mellett a PCR-tesztelés is. Kezdettől nekem valami nagyon nem stimmelt ezzel a dologgal, hiszen teljesen világos, hogy a PCR-teszttel nem lehet diagnózist felállítani. Láthattuk a videókat, hogy Karim Mulls feltaláló és a Nobel-díjat kapott érte, az maga kimondta, hogy ezzel bármit ki lehet mutatni, amit az ember éppen akar, amire éppen beállítja. Minden esetre tömegtesztelésre nem alkalmas. And with PCR, if you do it well, you can find almost anything in anybody. Először 2021-ben tűnt fel nekem, jött egy Amerikából hazatért páciensem, aki kint volt egy hónapig, és minden nap tesztelték. És úgy jött haza, hogy turbórákja volt. Ugye tudjuk, hogy a turbórákok az oltások után alakultak ki, azelőtt ezek kvázi ismeretlenek voltak. Turbórák azt jelenti, hogy megjelenik a daganatos betegség, de nem egy helyen, hanem akár több helyen, és villámgyorsasággal terjed a szervezetében, olyan gyorsan, ami eddig nem volt szokványos, és tulajdonképpen már 2 hét múlva nem is élt. Lassanként csöpögtetve egyre több beteget találok, aki nem oltakozott, szándékosan, tudatosan nem oltatta be magát, viszont tesztelték egyszer-többször, tipikus oltásos szövődmények alakultak ki, tehát autoimmunbetegségek, turbórák, neurológiai betegségek, zsibbadás, égés, fájdalom, stb. Állandóan visszatérő hurutok, gyulladások. Ugye nagyon tipikus az oltásoknál ezek a hasnyálmirigy daganatok és a vastagbéldaganatok. Azt gondolom, hogy létezik a post-vac szindróma mellett, tehát az oltás utáni betegség diagnózis mellett létezik ilyen is, hogy post-PCR szindróma, mert aki teszteltette magát, akár sokszor teszteltette magát, annak sajnos jó eséllyel az utána következő betegségeknek köze van a PCR-teszteléshez. Hát csak így kiemeltem 1-2 esetet a pacientúrámból. Van egy hölgy, akinek 60 éves koráig semmilyen baja nem volt, aztán utazás miatt kénytelen volt egy tesztelésbe belemenni, és a tesztelés után ilyen kaparó érzésre volt, majd ez egyre erősödött, és akkor elkezdték vizsgálni, és akkor azt véleményezték, hogy ez egy HPV vírus okozta kvázi daganat, ezre sugárkezeléseket kapott. Aztán egy másik páciensem, egy idős bácsi, aki szintén csak teszteltette magát, és a daganat alakult ki a tüdejében, májában, vastagbelében, mindez egyszerre, és a hangszálai is bénultak, és így suttogva tud csak beszélni. Egy harmadik esetet is mondtam, hogy idézni fogok, magam korabeli férfi ember, 2021 nyara óta kézremegése jelentkezett, légúti gyulladásai, amelyek nem akarnak múlni, és aztán a laborvizsgálatoknál találtunk Hashimoto-kóra jellemző laboreltéréseket. Ezek a problémák nem voltak ilyen gyakoriak és ilyen kifejezettek korábban, de őt is ugye tesztelték, nem engedte magát oltatni. Kénytelen vagyok a nyilvánosság figyelmét felhívni arra, hogy ilyen is létezik, mert úgy látom, hogy senki nem beszél erről. Tehát van egy oltási szövődmények mellett egy tesztelési szövődmény sor, és aztán egy kicsit, hogyha ennek utána megyünk, akkor azon túl, hogy tudjuk, hogy a PCR-tesztek azok nem értek semmit, amellett rengeteg veszélynek tették ki az embereket. A 2020-21-es időszakban szlovák tudósok vizsgálták mikroszkópban ezt a tesztpálcát, és a vattát úgy találták, hogy az nem vatta, hanem mikroüvegszálak, és ezt mikroszkóppal filmezték, és ez nagyon könnyen tört, és a törésnél valami kifolyt az üvegből. Most azóta tudományos közlemények jelentek meg, például Antonietta Gatti, egy olasz professzorasszony végzett vizsgálatokat, különböző gyártóktól származó PCR vatta pálcákat vizsgált, és azt találta, hogy ezek a vattának kinéző szerkezetek a pálca végén, ezek nem vatta, hanem nagyon sokféle anyagot tartalmaznak, nanorészecskéket, beleértve ezüstöt, alumíniumot, titánt, üveget, műanyagot. Ezeknek az a közös tulajdonságuk, hogyha nyálkahártyához érnek, akkor letörnek ezek a szálak, beletörnek a nyálkahártyába, és az ott folyamatos sebet hoz létre. Fondamentale però è che queste fibre, essendo così vetrose, rigide, e si spezzano.
e quindi i detriti di queste fibre rimangono all'interno della lesione. Védelmi funkciót ellátó légúti nyálkahártya az ezáltal olyan mértékben sérül, hogy már nem tudja ellátni ezt a védelmi funkcióját. Elképzelhető, hogy az aggyal párhuzamos vékony és lágy kötőszöveti hártya az képes ezt elnyelni, és az idegrendszerbe, az agyba bejuttatni ezeket a szálakat. Ebből professzor Gatti azt állapította meg, hogy ugyanolyan veszélyesek ezek a teszttamponok, mint az azbesztnek a belégzése. Most ezen túl két súlyos vegyi anyag volt ezekben a pálcákban. Az egyik az etilén-oxid, amelyet egy súlyos idegrendszeri méregnek tartanak. A nyálkahártya felületre kerülve nagyon mérgező, olyan elváltozásokat okoz, ami daganathoz, illetve genetikai eltéréseket hozhat létre. A másik szer pedig ez a nátrium-azid, ez még veszélyesebb, ez még súlyosabb méreg. Én azt gondolom, hogy ezeknek a súlyosan mérgező anyagoknak, amelyeket ezekbe a pálcákba tettek, és amelyre ugye szakirodalmi hivatkozások vannak már, köze van ahhoz, hogy most ilyen sok és súlyos szövődménynek tűnő elváltozás jön létre, betegség jön létre. Azt javaslom, hogy akinek eddig nem ismert panaszai, nem ismert patológiája, kórfolyamatai voltak, és most hirtelen megjelentek olyanok, amit nem vártak, az gondoljon arra is, hogy esetleg nem ezzel az orbapiszkálós PCR teszteléssel összefüggő panasz lehet ez, és esetleg forszírozza az orvosánál ennek a kivizsgálását.